Sziasztok! Trendirányok mutatása, nem befektetési tanács. Megtört a másfél éves long trendirány, SMA vonal, zöldből átváltott pirosra, short trend folytatódik. Látjuk, hogy a havi gyertyák mind vonal alatt vannak. Mi a napi gyertya? RSI-ben is látszik, hogy 6 hónapot ment egy húzamba, majd betörte a fekete vonalon, átkeresztezte lefele. Jelenleg short trend van. Látszik is, hogy minden SMA vonal alatt van. 700, 200, 40-es, és akkor legyártatod akár fél évig, egy évig, vámháború eredménye. Arany. Látod, hogy volt olyan, amikor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hónapon keresztül long trendirány volt. Majd még itt megint újra megkezdte 1, 2, 3. hónap vagyunk trendirányban. Aranynál. Ahogy én nézem. Éppen felépítettek a havi gyertyák, meg lehet, hogy folytatja fölfele. Jelenleg long trendben vagyunk. Jön az ezüst. Az ezüst egy szép letörést alkalmazott. Látszik minden vonal alatt. Úgy mondanám, hogy bepirosulott, de nálam besárgult a havi gyertya, short jel. Átkeresztezte mind a kettő, a zöld is, meg a sárga is short jel. És itt összép húzom, látszik, te szokták mondani, hogy ellenállás adni, míg át nem megy rajta. Azért nem nevezem ellenállásnak. Úgyhogy jelenleg az ezüst is short trendben van, ki tudja, lehet, hogy lemegy ide, lehet, hogy visszateszt. Folytatja fölfele, vagy lefele, kár találgatni, jelre érdemes, meg tervre érdemes vásárolgatni. Már ennyi, sziasztok!